okos fejed? Ide, nagyon szereted a mamát? Jó, de szereti. Hol a okos fejed? Ott az okos fejed? Igen? És hol a okos fej a Bálintnak? Hol az okos fejed? Ott. Mi van ott? Tiktak, az a tiktak. És hol az okos fejed? Hol az okos fejed? Odahajlítani. Úgy tartottam, hogy nem tudtam, ha nem. Itt az okos fejed. Itt az okos fejed. Hol okos? Te Bálint, és hogy csinál a nyest? Hogy csinál a nyest? Mondd te is. Hogy csinál a nyest? Így, igen. De ügyes vagy. Ott az okos Ott fejed. az okos fejed, igen. Ott Meg a tiktak. Ott a tiktas. Hol a kutyus? Hol a kutya? Wow, igen, ott Úgy ki. bírom, így mutatnak, így. És hol a zebra? Hol a zebra? A mama póló. Ott a zebra. Ott van. És hol az? Édes. Ott az okos. Jaj, de szereti a mamát. Nagyon